Sziasztok, itt Attila, ez pedig a Gamehalom csatorna, Vampire, the Masquerade Swasongt. Tudjátok jól, hogy szeretem az ilyen történetorientált, ilyen interakciós, történetmesélős játékokat. Szóval itt van egy vámpíros ilyen történetmesélős játék, amit figyeljetek, nem is húzom annyira az időt, kezdjünk hozzá. Belenéztem annyira, hogy megnézzem, hogy veszi fel az egészet, meg működik, meg minden ilyesmi, mert általában az ilyen történetmesélős játékoknál, a Dark Pictures gémeknél mindig gondok vannak úgy, hogy valamiért crash-el az OBS, meg minden. De remélhetőleg ez itt nem. Vampires walk among us. Unknowing we have built their cities, fought their wars, and stated their hunger. For centuries, these creatures have been organized into rival sects, the largest of which is Camarilla. Remélem jól ejtettem. In its domains, Camarilla courts enforce the Masquerade, a global conspiracy hiding the existence of vampires from the mortal world, breaking the Masquerade's punishment by final death. A Bloodlines-szal játszottam egyébként, és kifejezetten szerettem. In Boston, vampire faction have long been at each other's throat. After much conflict, Hazel Iverson, the new prince, has sealed a fragile pact with a group of blood sorcerers knowing us the Hartford Chantry. Viszont nagyon rég volt már az, hogy a Bloodline-nal játszottam. This alliance will not only provide stability to the domain, but will hand the prince the blood trade, the trafficking of blood and mortal victims, and serves the need of vampire elite. Tonight the undead will celebrate. Ez a vicces egyébként, felolvastam az egészet, de felére nem emlékszem. Tehát arra figyeltem, hogy hogyan ejtem ki, meg hogy ilyen jó hangja legyen a kiejtésemnek. Tudjátok, ilyen... úgy. Nagyon halk a játék. Nem tudom megállítani. Try this. Focus on your vision. Oké, úgy tűnik, hogy egy gyilkosságnak a traumáját látjuk magunkat. Kellett. No, what's happening? Jó felvezetés, tetszik. Le van darálva egy csomó karakter előttünk. Láttam egy-két arcot, ennek a játéknak a trailerjét nem egyszer láttam. Valami történt. Szóval és láttam egy-két arcot, akik a trailerben benne voltak. Szóval ez ilyen foreshadowing. Vampire, the Masquerade, Swansong. Az a Swansong olyan szó. Swansong. Swansong. Ilyen kis, nem tudom, olyan, hogyan fogalmazzak? Ilyen gentleman-es szó. Leisa. Egy gyerek mögöttünk. Az első gondolataim egyébként a játékról az, hogy a grafikailag nem egy úttörő. Finoman fogalmazva. Pedig majdnem minden maximumra van tolva. Van egy-két dolog, ami lejjebb van véve. Tehát, ha most megnézitek itt a bőrét, nem egy minőségi a textúra valamiért. Viszont, ha megnézzük itt a grafikai beállításokat, akkor látjátok, hogy high, max. Tehát például ott a textúra az maxon van. Mindegy, a hang. Nyisz, föl teljesen. Voices. Azt emeljük ki egy picit, légy szíves itt a többi hang közül. Így. Mert ugye lényegében a hang lesz, tehát a beszélgetés lesz a lényeg. Látni akarom, hogy ti mennyire halljátok. Ó, valaki táplálkozik. Nyam. Közben nézem a másik monitoron, hogy mennyire hallatszódik a hang. What's going on?
It's the prince. We must go quickly. Szerintem egy picit javítunk itt a hangfelvételen. Nem is a felvétel, majd utólag szerkesztésben majd feljebb veszem, hogy hangosabb legyen a játék, hogy jobban halljátok. Tehát látjátok? Egy kicsit grafikailag nem annyira jó. You know full well I was in charge of it. If anything goes wrong, it's my head on the chopping block. Fuck! Damn it! It took Hazel months to convince the Hartford Chantry to ally themselves with us. So they finally accept, and then bam, a code red. There's never been a code red in Boston, damn it! This has gotta be bad, MM. Na vajon mit jelenthet a vörös kód? Hoppá, dialógusok. Szóval hogy működik a dialógusok? Emiatt tetszett is, hogy belenyúltam, így megnéztem előre. Szóval úgy működik a beszélgetés, hogy van ez a willpower nekünk, ha minden igaz, akkor ebből fogyasztani fog nekünk a döntéseink. Tehát minden egyes ilyen mondat, amit használunk, az fogyaszt ebből a willpowerből. És a döntés után, ahogy történnek a dolgok, úgy kapunk vissza a reakcióik alapján. Viszont ha megnézitek, akkor látjátok, hogy itt pszichológiai döntést hozunk, ami nekünk 2, neki pedig 1, ha jól látom. Igen, és a másik döntésünk az meg ilyen döntés. A másik döntésünk, a másik választható lehetőségünk az meg meggyőzés, ami nekünk abszolút 0. Tehát szegény hölgyeményünk meggyőzői képessége az egyenlő a 0-val. A másiknak pedig 2, de mivel nekünk abszolút 0, tehát semmi, emiatt még arra sincs esélyünk, hogy megpróbáljuk. Szóval itt csak a játék ezt mutatta meg, hogy oké, használod, attól függ mennyi van egy x% esélye. Ha nincs, akkor nem tudod megcsinálni. But security is Jara's problem. Yeah, except Jara is a member of the Primogen. I'm not. But you're a harpy. The prince will cover you. You know she's always looking for an excuse to take him down a notch. We'll see. What do we do next? When everyone's safe, we move on to phase 2. Vagy egy vámpír klánon belül, tehát a vámpír klán, ami hárpia. Szóval értitek, szóval a vámpír klán, aminek a neve hárpia, annak a tagja. Tetszik a szeme viszont. Nem tudom, olyan kicsit olyan fura, de amúgy jól néz ki. Mi a code red? Mi a vörös kód? Ever since the fall of London, protocol is no longer a laughing matter. Whatever. They've been harping on that for 4 years now. They took away our internet access. Our smartphones. It's called risk mitigation, that's all. A code red is an alarm signal that's sent to everyone to say, watch out, we're all in danger. And everyone runs to shelter at the nearest safe house. For us, szóval ez egy ilyen the prince. Full It could have been worse. jelzés, hogy veszély van. You're not even listening to me. Oké, kitakarítjuk a házat? What do you mean by we clean house? Getting rid of our archives, our documents, anything that might betray our network and relationships. Szóval titokban maradjunk. Change the subject. Örülök, hogy azt még ki kell választani. Just pray that it never comes to that. Come on, tell me. We run. We leave everything behind and we go into hiding. As far from here as we can. There's no way I'm leaving Boston. Everything I have is right here in the city. It took me years to build my clubs. I've worked too hard to give it up now. You won't have a choice. I know you hate coming here. Are you gonna be all right? What do you think? I know how to behave, Jay. Yeah. Milyen hirtelen váltás volt ez a hangnem. Cool and it'll be fine. Illetve a stílusa is. Látjátok, dialógusért kaptunk +1-et. Veled mi van? Miért nézel ki úgy, mint egy félig megégett sütemény? The fear that something horrible had happened to you terrified me. No call for theatrics, A külseje ellenére. The prince asked to see you as soon as you arrived, Mim. I wouldn't dilly-dally if I were you. A hangja és a stílus az nem egyezik. If anything has happened over there, I'll hold you personally responsible. Jó, igen. És akkor itt van
a különleges képességeink jóformán, mint vámpír képességek. Tehát ha jól sejtem, hogy ez hogy működik, ennek a hölgyeménynek egy olyan vámpír képessége van, hogy meggyőzi az adott személyeket, hogy információkhoz jusson. Viszont erről majd további tudást szerzünk, ahogy haladunk előre. 0% esélyünk van, hogy meggyőzzük, viszont a másikat nem fogjuk tudni használni. Szóval azért, mert a miénk az 1, az Aprilnek pedig 3. Ja, elég durván lenyom minket. Viszont amint látjátok, mivel van 1 pontunk ennél a döntésnél, világít a szeme, igen, nice. Emiatt tudjuk használni. Viszont mindig, amikor használjuk az erőnket, akkor növeljük a vérszomjunkat. És amint elérjük a limitet, hogy túl nagy lesz már a vérszomjunk, akkor hát úgymond így megőrülünk, és elveszítjük az irányítást, és valakit megölünk. Obviously. Lol, nem sikerült. Nobody could bat an eyelash without you knowing about it. You must know exactly what Jay is being blamed for, don't you? Imem. My dear Imem. I adore you. Really, I do. But darling, please. You're way out of your league here. This alliance with the Hartford Chantry is crucial. Nem sikerült. Milyen meglepő. Egyébként nagyjából eddig jutottam el, amikor nézegettem, hogy működik a játék. She was in charge of the whole thing, for goodness sake. Listen, both of you. From now on, I don't want to hear another word out of either of you. Lol. The prince is furious. Journey, you're coming with me. I don't see why. And as for you, Hazel wants to see you. Right now. Wow, hogy rendbe rakott minket? Így át kell, hogyan fogalmazzak, néznünk az ilyen helyzetünket a hierarchiába. Gondolom. Hello, uraim! Miss Lewis, welcome. Miss Lewis, ez a kérdés, ezekbe elmehetünk-e? Úgy látom, hogy a vérszomjunk az kifejezetten villog. Szerintem az a maximum az a +4. Szóval még nagyjából egyszer tudjuk használni a képességünket, utána valami növeli a vérszomjunkat, és valakit kinyírunk a picsába. Őszintén érdekes. Show goals. Rányomtam, a kúra nem történt meg. Lehet, hogy itt átvezető közben nem lát. Érdekes lenne megnézni, hogyha folyamatosan azt csinálnám, hogy oké, abszolút folyamatosan gyilkoljunk le, akik csak tudunk, hogy mi lesz belőle. De szeretem az ilyen játékokat végigjátszani először úgy, hogy... Imem Lewis. She smiles like a toreador. Letters etched in gold right upon her teeth. Igen, ez a mosoly, ez nem az erőssége. Dejan Siaka. A Tremere warlock, then? Keep him at a healthy distance. With a sideward glance, he could make the blood in your veins Eternal boil. Protector. Is court attendance usually this sparse? There are usually more of us. Everyone should have been at the party. She's talking too much. Legyen több. Under ordinary circumstances, there would be more of us here. Is it because of the code red? Could be. We should have all been at that party. But a code red is a code red. No one can leave. I'd hate to be Tetszik ez a right Gélab. about now. Why? Már most. He's second De honcho szép of vagy. the house security. This promises to be a busy night. I know what you mean. A Bloodlines-ban is eléggé It's szép one karakterek thing to have voltak. been told that the Nosferatu don't age well. It's another thing to see it for yourself. It's by no fault of their own. Do you think you'll be able to ask the prince tonight if you can embrace me? No. Now is no longer the time. And he is your child? Mr. Beryl Underwood. Mr. Hordó. Berölt mondott, nem? Nem Barel. He's one of the members of Primogen. Nem tudom, miért nem akarnék beszélni rajta. Ezek a döntések, ezek furcsák, mert
abszolút semmit nem tudok a történetről, a lore sincs már meg a fejemben annyira, egyedül a Bloodline-nal játszottam, mikor kisgyerek voltam. Tehát még csak nem is ilyen 10-valahány éves, talán 10 közelébe voltam. Szóval... I don't know. Tread lightly. He's a member of the Primogen. They're the check to the prince's power. The check and balance. They backed Hazel when she rose to power after Quentin King. They'd hoped to control her. What? Things didn't go as planned? I just have a feeling she will surprise them. Never forget that the court is a chessboard. We are monsters, and we sacrifice pawns. If you want to be a major piece, then behave accordingly. But... Nothing can happen to you here. We're in the prince's house. She must be finished by now. She must be. This won't take long. It's out of the question, I won't let her get away with this. All right. Calm down, Dijon. Where's Journey? What's it to you? Don't start with me. She was in charge of the party. She has to take responsibility for this. Leave her out Szóval of it. visszamentünk egy picit az időbe, hogy miről Don't beszéltek. waste your time covering for her. She's not a kid anymore. I haven't heard from my child, and no one's able to get through to them over there. A történet egyelőre nagyon sok hiányossága van a fejemben, hogy mi történik. There are rules. Need I remind you? We're all stuck here. You're such a good boy. You'll never change. Dijon! What? Oh, come on, Hilda, she needs to grow up. Leave us. Milyen egyediek a karakterek, most így körbenézünk, mindegyik nagyon különbözik, nem érzem azt, hogy nagyon hasonlítanak. Mem, please. Stílus meg minden. I was worried about you. You still haven't moved on, have you? You're always getting in my way. Lower your voice. People are staring. Dialógus. Na, ezt már nem láttam, szóval ezt át is olvassuk. Fókusszal tudod növelni 1 vagy 2 szinten az egyik képességedet. The more you increase your focus, the more willpower cost increase. Aha, minél jobban emeled a fókusszal a képességed, annál drágábbba fog kerülni így willpowerből, akaraterőből. To be focused, the skill must have a minimum score of 1 point. Szóval minimum 1 pontunk kell, hogy legyen rajta. És discipliness and knowledge cannot be focused. Szóval tudásra és a varázserőnkre nem bírunk fókuszálni. Ami érthető, tehát vagy erős vagy nem. Aha, itt. Aha. Látjátok, ott van. If the skill or disciple levels are the same, the outcome of conflict is uncertain. The chance of victory can be influenced by a number of bonuses or penalties, as well as spending experience points. Tovább tapasztalatokkal tudjuk növelni. Jó, szóval igen, ha egyenlő az érték, akkor nem biztos, hogy sikerül. Viszont mi maradjunk annyiba, hogy meglátjuk. Does she know anything about the code red? Retorikai kérdés. Tud-e bármit is a vörös kódról? Kérdezzük meg. Nice. Az ellenfeleid ugyanúgy tudnak fókuszt rakni a képességekre, mint te. Unlike you, focus only allows them to increase their skill level by 1 level. Szóval csak 1-jel tudják növelni. De ez annyit is jelent, hogy abszolút meg is nyerhetik akkor a vitát. A risk of opponent focus is represented by a percentage. The more aggressive you are skill focus, use of discipliness, the more risk of opponent focus increase. The more aggressive you are, skill focus, use of discipline, the more risk of... Aha, értem, szóval ez a... Szóval minél agresszívabbak vagyunk az ilyen fókuszált pontelosztással, vagy a discipliness-szel, ami a képességünk, a varázserőnk, annál esélyesebb, hogy az ellenfél is növelgetni fogja a pontjait, hogy ellenálljon nekünk. Do you know what this code red is all about? You're in the Primogen. You must know something. I'm in the same boat as the rest of you. Apparently it was from one of Moore's retainers. That's all I know. Who's that? Jason Moore.
Don't you remember him? He's the human who manages our interests when the sun comes up. He handles our assets, errands with the banks. What does he have to do with this? I don't know. It now seems that Miss Hazel Iverson, the mighty Prince of Boston, is no longer on speaking terms with the Primogen. As if now were the ideal time. She asked to see me. Do you know why? My best guess is that she'd like to talk to you about Journey, of course. I always warned you that girl was trouble. Yeah, sure. I've gotta go. Hazel must be upstairs. I better hurry. Nagyon zavar az, hogy úgy beszélnek mindenről, mintha tudnunk kéne, hogy mi történik. Pedig tökre nem tudjuk. Egyértelműen, hiszen most kezdtük a játékot. De reménykedem benne, hogy szép lassan elkezdjük kapni a válaszokat. Még a neveket sem jegyeztem meg, szóval ez a Hazel must be pissed, ez... Ki? Most azon is gondolkodom, ez lehet abszolút tévedek, de most a herceg vagy hercegnő, ő most egy nő. Tehát az abszolút uralkodónk most egy nő vagy egy férfi, ez most nem egyértelmű számomra. Mondjuk alapvetőleg tekintve az ilyen gender equality-t, vagy hogyan fogalmazzak, az ilyen szexuális orientáltságot, meg azt, hogy ki melyik nemhez tartozik, mivel megyünk abba az irányba, hogy már nem fog számítani. Emiatt lehet, hogy ezen tök feleslegesen gondolkozom, és ez egy férfi lesz, egy női testben, és sínek fogják, tehát értitek, szóval a női szavakat fogják használni rá. Most mit kellett volna látnunk? Tehát itt lebegnek a dolgok, gyógyszerek, meg ágyak, meg minden. Ez most kicsit furcsa volt. Leisha. Unstable seer. Is everything okay, Mom? Penny for your thoughts? Nothing. Penny for your thoughts? What were you saying? You saw pictures again? You're not going back to the Institute, are you? No, don't fret. I'm gonna stay here with you now. I don't like it when Richard takes you away. He's my psychiatrist. He's helping me so I can be with you. Mom has a little trouble sometimes, remember? I see things that haven't happened yet. And I forget others. Yes, I know. And you have to slumber so you can rest all alone sometimes. But 3 years was too long. Azon gondolkodom, a gyerek vajon vámpír? I have missed her so much, we won't be separated again. It seemed like an eternity without you. I missed you too, Mom. I need my sweet little monster. Mom? What's going on? Why does everybody look so upset? I think something serious is happening. Vörös kód van. Mindenki ki van akadva, de ötletünk nincs, hogy mi történik. I looked for him so he could explain, but ezért szeretem azt egyébként, hogyha a főszereplő, akivel játszunk, annak amnéziája van, vagy abszolút nem tudja, hogy honnan jött, vagy hasonlók. Mert akkor mindenki úgy beszélget velünk, hogy ó, te nem tudsz semmit, szóval elmagyarázom, hogy mi történt. Show me what you do to make sure no one spots you. Okay, here I go. Ő is egy vámpír. Nagy esélye. Ja, nem kaptuk meg az irányítást? Nem. Hello! Leisha. It's been a while. Hey, MM. When did you get out? Just tonight. Azt hiszem, ők hárman a főszereplőink, akiket irányítunk. MM doesn't realize how serious it is. She should show the prince more respect. Legyen ez. Egyelőre Géleb tetszik a legjobban. Thanks for the heads up, Professor Bazori. First Siaka, now you.
Why won't anybody give me a break tonight? Maybe you asked for it. Or maybe if you behaved in a manner more appropriate to the circumstances and our setting, then Milyen you'd better nyugodtan mondja neki. understand why everyone is so nervous. Milyen abszolút nyugodtan mondja neki. He's got no business lecturing me. They didn't ask for it. Ja, legyen ez. See, I could jump down my throat. Was I supposed to let him take his nerves out on me? No, I'm sorry. That's not how things work, Bazori. We must all remain calm and accept any help we can get, even from the most unusual sources. That's surprising to hear. Coming from Blue Blood. At least your certainties come from a more solid source than a prophecy from a child of Malkov. You don't know what you're talking about. All I'm saying is that whatever the problem is, your hallucinations aren't gonna help us solve it. Oké. Hagyj gondolja, mit akar. Many of the things I saw ended up happening. Quentin King's disappearance, Hazel's rise to power, your breakup with Hilda too. But you're probably right. It's just Hazel and her flair for the dramatic. Only time will tell. Only time will tell. Good evening, ladies, sir. The prince shall see you now. The prince shall see you now. Emma Lewis, rebellious star, the diva who lights up Boston nights but bring light into the world of darkness can be perilous. Emma knows this, but she doesn't care. Válasz egy profilt. Investigator. Wow, wait a fucking minute. Rányomtam, hogy megnézzem, hogy mit ad az izé. Nem lehet. Jó, várjatok. Character sheet. At the start of a scene, previously earned experience point can be spent to improve the character's abilities. These abilities are divided into two areas, a character sheet and disciple sheet. Szóval pontokat osztunk el, megkapjuk az XP-ket, igen, minden egyes ilyen scene elején. Szóval egy-egy ilyen fejezet elején. Attribute. Each attribute affect a specific list of skill and disciples. Igen, ez elég egyértelmű, jó, igen. The use of knowledge skill do not have willpower cost. They cannot be improved by using focus. Improving them also decrease the willpower cost of focus. Jó. A knowledge, a tudás, az annak nincs izéje. Ilyen akaraterő cucca. Vissza tudok lépni. Oké. Profile that focus on knowledge and skill that allow you to go undercover, extort or steal information. Jack of all trade. Profile that focus improving attributes and a large selection of skill. It's allows maximum number of interaction but with less mastery. Veteran. Profile with no pre-attributed points. Oké, legyen egy teljes free. Maradjunk free-ben. És akkor át tudunk váltani itt a Disciple képességünkre. The Disciple sheet contain the Disciple as the character process. Disciple powers. Experience points invested in Disciple increase level and can provide additional powers. Disciple powers can be passive and may use dialogue or exploration. Oké, mik vannak? Ezek jó skillek. Kíváncsi vagyok, a többi karakternek más képessége van, vagy ezeket használják ők is. Szóval mik vannak itt? Van egy ilyen szuperlátás, ami megnöveli az ilyen a látásunkat, hogy olyan fogalmazzak. It heightens your five senses, allow you to see possible futures and read your enemies. Szóval látsz a jövőbe, és tudod olvasni az ellenfeleidet, hazudnak-e, meg hasonlók. Van egy ilyen gyorsítás, tehát úgy, hogy gyorsabb vagy, de közben meg lerassítod az időt, ha jól értem. Illetve van itt egy olyan, hogy a karizmáddal befolyásolod a többieket. Give access to present as presence as a dialogue choice. Plusz egy pont present. Oké. Milyen legyen Louise? Milyen legyen a choicing? Persuasion, Psychology, Security, Technology, Deduction, Education. Az a helyzet egyébként, hogy ő
az, aki a legkevésbé érdekel, a legkevésbé szimpatikus karakter, szóval I don't know. Legyen egy retorikai pont, legyen még egy retorikai pont, legyen persuasion, illetve menjünk rá a disciple képességére erre. Ez aztán pontba került. Így, és ha már itt vagyunk... Intimidation, azt nem látom, hogy az működne. Ebből visszaveszünk, meg ebből is visszaveszünk egyet. Rakunk a pszichológiára, education. Menjen egy is erre. A deduction skill-ed az nem hiszem, hogy túl intelligens lenne. Security, technology. A technológiai képességedre is rakjunk egy pontot. Persuasion. Erre is tudunk még egyet? Nem, erre már nem. Jó, szerintem én így képzelem el az ő pontálosztását. Egyelőre. Így ne. Van még pontunk, de itt már ezt elosztottuk. Itt is kész vagyunk. Hazel. Hazel. Ő Hazel. Delson. Come in, MM. Milyen barátságosan nézel ki. Vicsorogtasd a fogaidat, mutasd. What can I do for you? I'm glad you're here. It's been a long time since we last saw each other. Tell me, where were you tonight? Like everybody else, I suppose. At home, getting ready for the party. How fortunate you weren't running early. Why? What's happened? You know what the code red means. There was a breach. This is intolerable. These agreements were supposed to celebrate the power of my court. Instead, I've been made to look a fool in the eyes of my allies. Valakinek elmondod végre, hogy mi történt? Send new emissaries to Osborne. What's that got to do with me? Oké, mindent értek. Akkor kezd el mondani, hogy mi van végre, ne azról magyarázzon mindenki, hogy ezt kell meg ezt kell csinálni. Azt mondjátok, mi történt. Bring Journey to me. Miért? What do you want with her? I have a few questions I need to ask her. If mistakes were made, I need to know what happened. I'm sure that your friend will have a lot to tell me. Okay. Yes, my Menjünk. prince. I'll be right back. Látjátok, Prince-nek hívják. I didn't bring you here just for that. I have something to offer you. I'm listening. It's about the Primogen Council. You know everyone who's in it. Beryl, Richard, Hilda. Their support was much appreciated after the disappearance of the previous prince. Quentin King. But now, they've become an obstacle. It's been going on for months. They systematically oppose everything that I do. It must stop now. Oké. Viszont a következő részben folytatjuk, srácok. Legyen egyelőre ennyi elegendő. Ez alapján el tudjátok dönteni, hogy szeretnétek-e tovább nézni, vagy sem. Remélem azért felkeltette az érdeklődéseteket, hogy mi a történet a játéknak. Sok mindent nem tudtunk, bevalljuk be őszintén. De ja, legközelebb jövök majd a következő résszel, addig is pedig akkor sziasztok, legyetek jók!